Aztán 3 hónap után meg teltház Mhm. lett, és így a mai napig ez jellemző így a naptári beosztásomra. Sziasztok, Kémeri Ádám vagyok a Növek egy Online-tól, és a mai részben Földi Gézával fogok beszélgetni, aki gyógymasször és masszázsterapeuta, és aki 1,5 éve nyitotta meg a sikeres masszázszalonját Kecskeméten. 3 fő témát fogunk érinteni. Ez az egyik a bemutatkozás és a vállalkozási indítás, a második a masszázs szalon és a kezelések, és a harmadik pedig a közös munkánk, marketing, vagyis a vendégszerző rendszerépítés. Hát üdvözöllek! Szia Ádám, köszönöm a meghívást. Örülök, hogy eljöttél. Az első kérdésem, hogy hát igazából a legalapvetőbb kérdés, hogy miért választottad a masszást, és hogyan lettél masször? Hát gyerekkorom óta, első osztályos korom óta sok sportot így kipróbáltam, végigkísérte igazából így a felnövekvő éveimet, és így a sportolás alatt azért többször voltak sérüléseim, többször kerültem különböző masszázs terapeuták kezei közé, és én már akkor úgy kérdezgettem őket, érdeklődtem, hogy milyen ez a szakma, hiszen mindig is érdekelt így az emberi test, illetve a sportból fakadóan a regenerációs folyamatok gyorsítása. Ezért így már korán elkezdtem magamat masszírozni, hogy gyorsabban regenerálódjon mondjuk a lábam, kineziótépeket ragazgattam fel magamnak még így teljesen tudatlanul, de hittem benne, hogy hatása lesz neki, és igazából ez volt így a fő motiváció, hogy segítsek az embereknek, szeretek nagyon társaságban lenni, kommunikálni, ismerkedni, és úgy gondoltam, hogy így ez a kettőt vezete az, ami számomra egy olyan szakmát, olyan munkát tud előidézni, amit szeretek is csinálni, és a hitvallásomnak érzek, gondolok. Igen, ezt akartam kérdezni, hogy akkor ez neked a hitvallásod is, nem? Igen. Tehát, hogy nem csak munka, hanem meg tudod találni napi szinten a munkádnak az örömét, tehát a szakmának az örömét? Igen, teljes mértékben. Barátok, ismerősök is szokták kérdezni, hogy meddig dolgozol ma. Nekem olyan furcsa, hogy mindig elmondom, hogy igazából nem munkaként tekintek rá, de hát igyekszem igen így mindig megtalálni a napnak a szépségét. Gondolom, szerintem az természetes, hogy mindig vannak holdpontok, de hogy összességében ez nagyon-nagyon fontos így hosszú távon így ebbe a szakmába. Tehát, hogy ez meglegyen. Hát egyik az, hogy már, hogyha ez az alap, hogy szeretik ezt, tehát szereti valaki csinálni, hogy a hitvallás, szerintem az már egy jó kiindulás. Igen. Ebből adódóan szerinted milyen tulajdonságok szükségesek ahhoz, hogy valaki jó masszőré váljon? És akár így a készségeket értem, vagy amiket meg kell szereznie elsősorban. Hát az első a folyamatos fejlődés, hiszen nagyon összetettek a problémák, engem is így a 3-4 éves szakmai háttérből rengeteg problémával kerestek meg, sok dolognak utána kell kérdezni, utána olvasni, képezni magadat. Nagyon fontos a kommunikáció, hogy érezze a vendég, hogy bízhat benned, megnyílhat, elmondhatja esetleg a lelki problémáit is. És tényleg az, hogy úgy tekintsen rá, hogy fejlődni akar, és folyamatosan csak tanulni. Neked, ugye te alkalmazottként kezdtél el dolgozni, ugye Igen. és neked már meddig dolgoztál alkalmazottként? Közel 1,5 évig. És neked már az elején megfogalmazódott az, hogy akár ezt vállalkozásként is szeretnéd csinálni? Igen, szerettem volna az elején is. Van a családunkban vállalkozó, keresztapám, azért láttam, hogy milyen felelősséggel jár, milyen pozitív-negatív vonzatai vannak, úgyhogy így szerettem volna fiatalon vállalkozó lenni. De akkor így is indultál neki, hogy ugye, hogy mondjuk akár szakmai tapasztalatot gyűjtsél, Igen. és akkor te már az elejétől kezdve, akkor ezt tudtad. Szerintem ez is egy kérdésem szokott lenni, hogy a családi tehát a családban van olyan minta, aki már vállalkozó volt, de akkor keresztapádnál, akkor ezt már láttad. Igen, így a gyógymasször képzésen az oktatók is elmondták, én is úgy tisztában voltam vele, hogy valahova el kell menni rutint szerezni, megtanulni a szakmát. Úgyhogy ezért így a 1,5 év alatt nagyon jó munkahelyem volt, jó főnökkel, kollégákkal, rengeteget tudtam tanulni, fejlődni,
és úgy gondoltam, hogy eljött az ideje, hogy külön váljak, és ekkor gondolkoztam azon, hogy keresek egy helyet, és akkor vállalkozásként fogok masször munkát végezni. Mi volt ez a pont? Erre emlékszem, konkrétan volt én, amikor felkeltél egyszer, csak azt érezted, hogy jó, akkor lehet, hogy most már el kell kezdeni így a leválást. Hát igen, így egyre többen így kerestek meg, semmilyen hirdetés, marketing, közlés nélkül, csak hogy ajánlottak, és akkor úgy voltam vele, hogyha ekkora kereset van úgymond a tevékenységre, akkor kipróbálnám magam így most már főállású vállalkozóként is. Voltak félelmeid így a vállalkozási indítás előtt? Hát persze, azért én is féltem, hogy pár évvel ezelőtt ez még ilyen, azt mondták gazdagoknak az ilyen örömtevékenysége, akkor nyilván kérdőjelek voltak, hogy tud az ember üzemeltetni egy szalont. Hát voltak azért sok félelem, nem lesz elég vendég, nem lesz olyan jó fizikai adottságom, hogy esetleg a kezeim nem fogják bírni. Azért ezen is így sokat gondolkoztam, de szerencsére így közel 2 év vállalkozói múlttal azt tudom mondani, hogy minden pozitívan alakult. Meg hogy most azon is gondolkodtam még az elején, hogy mondjuk miért téged válasszanak, nem? Tehát, hogy amikor ugye van már működő, meglévő, kiépült akár szalon, ahol mondjuk akár ahol elmenjenek mondjuk egy kezdő masször vállalkozó helyett. De szerintem ilyen félelem is lehet, hogy hát, hogy hosszú távon, hogy lesz akár folyamatosan mondjuk így vendége, így valakinek. Persze. Egyébként ezek a adózás, ezek a szalonnak nem kerestél egy szalont, amit ugye kibéreltél, ezek mennyire voltak így gyorsan, meg tudtad ezeket oldani, ezeket az új kihívásokat? Igen, ezek így jöttek magától. Volt könyvelő is így az ismeretségkörben, a szalonra is gyors rátaláltam, nagyon fontos volt, én nem akartam így lakásba masszírozni, különálló helyiséget szerettem volna, tök jó így van egy ilyen parkrész így a szalonom előtt, fák, bokrok, madárcsicsergés, úgyhogy egyből beleszerettem a helyszínbe. Ott voltál, akkor érezted, hogy ez lesz így. Ez lesz az ideális. Milyen adózási formát választottál? Katás adózó vagyok. Igen, az a legegyszerűbb ezt így kivált. Ez nem tudom, hogy fog majd változni később, de én most azért azt látom, hogy ez lehet, hogy tehát ezt folyamatosan tudja egy ugye masször szakember választani. Igen. És igazából ezt nem tudom, neked mennyi idő volt ugye ennek a kiváltása, hogy ez viszonylag gyorsan igen, ment. elég így gyorsan ment. Jó, rendben. Térjünk át akkor a következő témára, mivel picit így ugye masszás szalon és a kezelések. Tehát erre szeretnék egy picit így rátérni. Az első kérdésem így ezzel kapcsolatban, hogy ezt beszéltük, hogy milyen készségek, milyen tulajdonságok szükségesek mondjuk egy masszörnek, hogy mondjuk jó szakemberré váljon. De szerintem pont, amit ugye említettünk félelmet, hogy miért válasszon mondjuk egy új vendég, vagy egy leendő vendég egy új masször vállalkozót, mondjuk akár egy meglévő olyan szalon helyett, akinek már van marketingje, aki már a köztudatban van. Szerinted hogyan lehet megkülönböztetni a magát akár egy kezdő masször vállalkozónak? Tehát, hogy mi az, ami mondjuk először is egy általánosságban beszéljünk róla, és utána belemegyünk majd így felolvasok pár dolgot, ami rád jellemző, és ami téged szerintem egyértelműen meg tud különböztetni, akár a többi szakembertől, de hogy te így hogyan álltál így ezt, hogy te volt benned olyan gondolat, hogy te valamit nagyon máshogy szeretnél csinálni? Igen, így 2 módra bontanám ezt az egészet. Az első az ugye, hogy egy vendégnek időpontot foglalni kell hozzád, hogy megmutasd, hogy neked milyen szolgáltatásod van, és ennek milyen a minősége. Viszont, hogy foglaljon hozzád, én úgy gondolom, hogy a legfontosabb így az online marketing, hogy egyáltalán tudomásuk legyen arról, hogy te a piacon vagy, és te különböző szolgáltatásokat értékesítesz. Szakmai szempontból? Tehát, hogy mi az, amit mondjuk úgy, mert te mondtad, hogy folyamatosan képzed és képezted magad. Mi volt az, amit mondjuk láttál, és mindjárt ezeket így fel is olvasom, amit ugye kiemeltünk az oldaladon, és majd ebbe is belemegyünk, hogy ezeket így hogyan beszéltük át, mert szerintem ez nagyon fontos, hogy
legyen. Tehát, hogy fontos azokat a dolgokat megtalálni, amit mondjuk így egyszerűen is jól be kell mutatni mondjuk így a masször szakmában, és azt is, hogy mondjuk mi az, ami mondjuk egy picit más valaki, mint akár mondjuk így mint így a többi. Mondok akkor pár rád jellemző dolgot, Rendben. amit így ugye átbeszéltük, és majd ebbe is így belemegyünk, hogy ezeket mondjuk így miért emeltük ki, és mondjuk ez ami mondjuk ezekben neked fontos, így mik lehetnek, és nyugodtan akár így azt is mondhatod, hogy ezt hol láttad először, vagy miért gondolod, hogy a te szolgáltatásodban ez így fontos lehet. Az első ilyen ez a holisztikus szemlélet. Igen. Erről mit gondolsz, és mi az, ami mondjuk ebben a szemléletben meghatározó így a te kezelésed összevetésében? Fontosnak tartottam az elejétől kezdve, hogy ne olyan szakemberként tekintsenek rám, aki ilyen relax, frissítő, masszás szolgáltatásokat nyújt, hanem szeretném így a problémákat kezelni, orvosolni, ezért is hangsúlyozom folyamatosan ezt a holisztikus szemléletet, hogy az egész teljes testet vizsgálom, minden új vendégnél egy állapotfelméréssel kezdődik a közös munka, ahol tényleg a talptól kezdve a feje tetejéig átvizsgáljuk, hogy milyen izomfelépítése van, esetleg izületi sérülései, milyen kialakulásai vannak, amit így kezelni kell a masszással, és akkor ez alapján kapunk egy képet, és így állítunk fel egy kezelési tervet. Tehát akkor így teljességében így végzed akkor ezt az állapotfelmérést. Igen. Volt már olyan, hogy azt láttad, hogy mondjuk te tovább kellett küldened egy másik szakemberhez, Igen, és volt láttál mondjuk egy komolyabb problémát? Igen, hát több olyan volt már, hogy mondtam, hogy azért ez nem egy master kompetencia, keressen fel akár reumatológus vagy orvost, és úgy utána üzenetváltásokkal meg is tudtuk beszélni, hogy mi volt a probléma, ebből is így tudtam tanulni, de igen, többször előfordult már ez is. Meg érdekes, hogy én is azt itt tapasztalom, amikor mondjuk így beszélek akár, vagy beszéltünk mi is, vagy beszélek egy szakemberrel, és mondjuk akár így állítjuk össze így az adott kezelésnek így a leírásait, hogy sokszor egy vendégnél annyi minden kiválthatja ugye a fájdalmat. Igen. Tehát, hogy ez az állapotfelmérés szerintem már az, hogyha akár így szóba hozzátok azt, hogy mondjuk neki, tehát hogy mondjuk mit dolgozik, tehát hogy milyen testtartásban van egész nap, vagy mondjuk akár, hogy milyen az életmódja, akkor már lehet, hogy innen is el lehet indulni, és már akár a kezelés mellett pár tanáccsal is ezt így lehet így ilyen változást elérni. Persze. Tehát, hogy megtalálni ugye mindig ugye a holisztikus szemléleten belül ugye a probléma okát, a forrását, és akkor ugye így ezt így akár itt több irányból így elkezdeni. Igen. Így a kezelést. Jó, rendben, mondtál olyat, amit majd így fogok kérdezni, akkor még menjünk bele. Gyógymasszöri végzettségről mit gondolsz? Ugye te gyógymasször vagy. Igen. Hát így az alapja az egész masszás szakmának. Úgy gondolom, hogy tényleg A-tól Z-ig megtanul az ember mindent az izmokról, izületekről, masszásnak a különböző fajtájáról, felépítéséről, emberi testről, úgyhogy elengedhetetlen szerintem, aki így komolyan gondolja ezt a szakmát. Meddig tanultad? 2 évig. 2 év. Igen. És mi az ugye én marketingesként látom azt, hogy nagyon sokan keresnek úgy, hogy erre is így, hogy gyógymasször. Ugye nagyon fontos azt is kiemelni, hogy te mint ugye frissítő masszásként végzed a tevékenységedet, tehát nem ugye az általános gyógymasszörként, viszont a köztudatban, mint gyógymasször, a keresésekben teljesen erre is irányul. Tehát valaki nem szeretne, ugye ez hogy is hívják a TB általi felírt támogatott gyógymasszőri szolgáltatás. Ugye, hogy sokan nem ide szeretnének elmenni, de mégis az van a vendégeknek, ahogy lendő vendégek fejében, hogy ugye ez egy magasabb masszás szolgáltatást így eredményezhet. Viszont a másik része, hogy hány százaléka volt, amit mondjuk tanultál, vagy hogy nagyon sok újdonságot tapasztaltál már a rendszeres napi munkákban? Tehát itt is az lehetett, hogy a gyakorlati tudás az mennyiben változtatta így akár a tanultakat?
Hát szinte teljes Mhm. mértékben. Azért egy gyógymasszöri tanfolyam során nagyon sok olyan dolgot végrehajtunk, akár egy masszás előtt, amit így a való életben nem, mondjuk egy bőrérzékenység, felkenünk a csuklóra egy kis krémet, amivel masszírozni szeretnénk a vendéget, vagy vívőanyagot, és negyed óráig kellene vizsgálni, hogy esetleg lesz-e neki bőrtünete. Hát ezt általában nem szokták végrehajtani, illetve sokkal lassabban ö, mennek végbe így a gyógymasszöri tanultak alapján a masszások. Uh-huh. Ö, Úgyhogy azért itt dinamikusabb, erőteljesebb fogásokat használok, hogy azért az egy órás masszázsban, ami a vendégeknek így a legkedveltebb szolgáltatása, beleférjen minden testrész. Ez teljesen jó, és azt látom, hogy fontos ugye a gyógymasszöri végzettség, és ez egy hatalmas előny, de hogyha egy masször szakembernek, akinek akár végzettsége, de megvan az a szemléletem, ugye neked is megvan, és kezdtük ugye ezt a beszélgetést, hogy ez a folyamatos fejlődés. Akkor szerintem ugye ezt is, tehát el lehet jutni arra a szintre, nem tudom, te erről mit gondolsz, hogy akár tehát a folyamatos gyakorlással, folyamatos, akár különböző technikák megtanulásával. Én azt gondolom, hogy ez ritkább, de hogy végül is akkor ez is járató út, nem? Tehát, hogyha mondjuk aki nem végezte el ezt a 2 éves képzést, de hogy itt nagyon fontos, és ezt én is erre jobban látom. Ugye én nagyjából 4 éve foglalkozok masször vállalkozók marketingével, és hát mindennek az alapja az, hogy valaki jól legyen a szakmájában. És ez kell a több éves tapasztalat, és kell, én is azt látom, hogy ez a szemlélet, hogy folyamatosan fejleszte magát, és folyamatosan keresse azt, hogy hogyan tud mondjuk nagyobb értéket adni így a vendégeinek. Úgyhogy ez mindenképpen ez a nulladik pontja annak, aki szeretne sikeres masszörvállalkozást. Igen, én is így gondolom. Jó, akkor a következő, amit már így kifejtettél, egyénre szabott kezelési tervek. Hogy ez nálad, ez így hogy néz ki? Tehát, hogy ott van a vendég, és akkor ugye azt az egyéni állapot felmérést ezt így elvégzitek, fejlődtél ebbe, vagy most már így jobban látod, mint mondjuk 1 vagy 2 évvel ezelőtt, hogy mondjuk egy adott, vagy vendégtípusokat különböztetsz meg? Tehát, hogy be tudod kategorizálni őket? Hát igen, be is tudom, illetve abba fejlődtem sokat, hogy például, ahogy említetted is a kikérdezés során kiderül mondjuk, hogy ülőmunkát végez 8 órába, úgy már felmérés nélkül van egy kép a fejemben, hogy melyik izom területek lehetnek túlfeszülve az ülés, görnyedés, laptop, számítógép használata miatt. Úgyhogy így már ezeket a részeket ilyen gördülékenyebben tudom átvizsgálni, és akkor úgy elvégezni az egyénre szabott kezelést, illetve amit kiegészítenék, hogy azért is fontos, hogy milyen módszerrel egészítem ki a masszást, mondjuk egy kineziótép ragasztással, flossing használattal, köpölyözéssel, fasztiakés használattal, hogy ezért is fontos, hogy egyénre legyen szabva. Mm. Ezek a plusz szolgáltatások, vagy ugye ezt neked, már ki fogunk térni, hogy van olyan kezelésed, amiben ugye ezeket együttesen is alkalmazod, igen, adott vendégnél, hogy ugye melyik fontos. Ezek jóval meg tudják növelni a masszás hatékonyságát? Igen. Mondjuk egy fasztiakés használata is vannak olyan részei a késnek, amik sokkal vékonyabbak, kisebbek, mint az ujjaim, jobban be lehet férni különböző területekre, más erősséggel lehet vele dolgozni. Ugye a köpő is sokkal mélyebb hatásmechanizmussal rendelkezik, mint a kézzel végzett masszás. Lehetne így sorolni, igen, hogy a tép is, a floss is, úgyhogy ezért is szeretem így minél színesebben végezni a kezeléseket. Jó, hanem majd térünk ki akkor a komplex masszás terápiánál, hogy ezt így hogy állítottuk össze, meg ugye honnan jött így az ötlet. Prémium alapanyagok és eszközök a következő mondatni előny, hogy ezt miért tartod fontosnak, hogy ezt mondjuk akár ennek a használatát, tehát hogy láttad azt, hogy mondjuk mit használnak így, milyen alapanyagokat használnak így átlagosan, átlagkezelésnél, és akkor te ezt így egy fokkal magasabb minőséget? Úgy gondolom, hogy igen, sokfajta olaj, krém, vívőanyag elérhető nálam.
Nagyon szeretik a vendégek az ilyen bioolajokat, amik szinte mindenmentesek, bőrbarátok. Ezáltal is kiküszöbölöm a lehetőségét, hogy bárkinek bőr problémája legyen, így a masszás kezelések utóhatásaként, illetve nagyon fontos, hogy milyen vérbőséget fokozó vagy mentolos krémet használsz bizonyos gyulladásos területek kezelése esetén. Úgyhogy ez nagyon fontos nálam, hogy minden így ki legyen maxolva, úgymond. Amikor elkezdtük tavaly ugye a közös munkát, akkor gyógymasszörként, tehát ugye a fő pozicionálás egy gyógymasször volt. Igen. És ez mellé jött a mozgásterapeuta. Hogy ez hogy jött, hogy ez tehát milyen kiegészítést kezdtél el alkalmazni mozgásterapeutaként? Ugye elvégeztem ilyen hasonló képzéseket, ahol a mozgással is foglalkozok. Hát ilyen házi feladat gyanánt szoktam a vendégeknek adni különböző mozgásfajtákat, mozgásmintákat. Van, hogy ott betanítom a szalonomon a kezelés ideje alatt, van, hogy videós formátumba küldöm nekik, megbeszéljük, hogy mikor, milyen gyakorisággal használják, alkalmazzák, illetve sokat szoktam javasolni az SMR masszázshenger használatát is, úgyhogy ezt is így a csomagomba kiegészítésképpen szoktam javasolni, hogy ne csak az a 2 hetente, havonta 1 alkalommal tegyünk az egészségfejlődésért, hanem egészítsük ki szabadidőnkbe egy kis mozgással is. Milyen gyakran szokták elvégezni a házi feladatot? Hát van, aki látja, hogy nagyon hasznos, és egyből betartja így a javaslatokat, utasításokat. Hát vannak, akiknek nincs rá ideje, úgyhogy ők inkább a rendszeres masszást támogatják. Hát igen, ilyen is, olyan is. Ugye mindenkinek ugye mi a prioritás, meg hát, hogy mennyi ideje van. Tehát ugye, igen. Ugye ez egyrészt ugye, mert ugye neked a következő pont az erőteljes masszások, de ugye a masszás, hogyha ugye beszéltük, hogy te nem alapvetően, nálad nem frissítő, tehát hogy nem relax masszás érhető el, viszont valamilyen szinten ugye minden masszásnak van egy ilyen hatása, ugye ez a felfrissülés, ugye ez a relaxáció, és ugye ez a stressz ellen egy nagyon jó megkönnyebbülés, tehát ugye arra az 1 órára, vagy másfél órára, akár 2 órára. Neked az erőteljes masszások mennyire tartod fontosnak mondjuk így konkrétan így a fájdalom ellen? Egyéni fájdalom küszöbig szoktam úgy elmenni, azt próbálom így minden vendégnél megtalálni, belőni. Nagyon fontosnak tartom, hogy azért érezze a vendég másnap, hogy történt valami, azt szoktam mondani. Illetve amikor így kezdtem kibontakozni a szárnyaimat vállalkozóként, rengeteg vendég jött azzal a problémával, hogy nem találom meg a masszörömet, mert mindenki csak simogat. És akkor én azt láttam egy lehetőséget, utat ebbe, hogy akkor erősen kell masszírozni, olyan fogásokat alkalmazni, és így közzétenni az oldalomon, hogy igenis nálam tényleg erőteljes masszásra számíthatnak a vendégek. És ez fokozatosan szoktad akkor ezt a masszás erősséget tesztelni? Tehát, igen. Hát 3-4 simítás után azért úgy kiszokott derülni, hogy milyen az adott vendégnek, ügyfélnek a felépítése, mit bír, mennyire szereti, meg ugye az állapotfelmérés alapján ezt is átbeszéljük. Jó, rendben. Felolvassuk a bemutatkozásodból egy mondatot, és akkor így erről beszéljünk, hogy kialakítottam egy úgynevezett masszás flót, ami fokozatosan van felépítve, sok fogást tartalmaz, mint a mély és felszínes masszások, forrókezes technikával kiegészítve. Ez egyébként a bemutatkozásodból ez tetszik talán úgy a legjobban, meg egyébként ezt nekem többen is mondták, hogy ez így megragadták a figyelmüket. Ez a masszás flow. Igen. Ugye erről mit gondolsz, hogy neked van már akkor így egyedi, tehát egy olyan, a masszásodnak van már egy ilyen egyedi flowja, amit úgy gondolod, hogy ez fokozatosan alakul? Igen, fokozatosan alakul. Nagyon fontos, hogy én milyen paszba vagyok, illetve milyen az ügyfél, mennyire tudok ráhangolódni. Hogyha csendben akar pihenni az ügyfél, úgy érzem, hogy sokkal erősebb ez a kapocs, akkor sokkal nagyobb energia átadással tudok masszírozni, és szokták is mondani a vendégek, meg én is úgy érzem, mintha így valaki fentről irányítaná a kezemet.
Nagyon fontos, igen, rengeteg masször, terapeutát követtem, néztem így a videóit az elmúlt években, és mindenkinek így a technikai repertoárjából kiragadtam azokat az elemeket, masszásfogásokat, ami az én stílusomhoz, testfelépítésemhez jól áll, és így beépítettem az én kis masszás csomagomba. Ez teljesen jól hangzik. Most azon gondolkodtam, hogy ez a masszásló, ugye fontos pont az, hogy ugye egy masször jelen legyen ugye a Igen. kezelésen, tehát hogy ismerje magát, hogy mondjuk egy hány vendéget tud egy nap elvállalni. De ugye egy kezdő masször vállalkozónak ott van folyamatosan az a fejében, hogy kell a bevétel, kell a pénz, Igen. és sokszor egyébként az árak sem olyan magasak, mint ami mondjuk, mint akár az ő szakértelmével elkérhetne. Ugye nálad is ugye 3 áremelést végeztünk el ugye így a közös munka során, és de hát ugye ez is fontos, hogy ugye megfelelő órabér legyen, és a megfelelő vendégszám. Tehát, hogy neked az elején volt ilyen, hogy azt, tehát, hogy vagy belőttél már egy olyan vendégszámot, ami neked így megfelelő? Igen, kicsit én is beleestem abba a hibába, hogy amennyi vendég volt, szinte annyit masszíroztam egy nap, és tényleg azt mondom, hogy nem lehet a minőséget hozni így az utolsó 7.-8. vendégnél. Már nem is a kezednek az ereje, inkább úgy fejben nem tudsz annyira kommunikálni, nem olyan a koncentrációs készség, ezért én is úgy voltam, hogy folyamatos képzések, folyamatos marketingépítés el fogja hozni azt, hogy prémium szolgáltatást prémium áron lehet végezni, ezért én ezt a napi 5 vendéget preferálom, ott tényleg úgy érzem, hogy az elsőnél és az 5-nél is azt a minőséget tudom hozni, adni, ami számomra elvárt. Azon gondolkodtam, igen, tehát ugye ez a prémium szolgáltatás, prémium árak, csak ugye tehát nagyon, ugye ez kell egy idézőjelben prémium szakmai színvonal. Csak hogy ezt, meg az is kell, hogy ugye ez be legyen árazva. Tehát, hogy akkor azt mondja egy szakember, hogy akkor ő elkéri azt az árat a szolgáltatásért, de hát ugye sokaknak, ugye a legtöbb masszörnek nincs elég vendége. Nálad volt ilyen, mondjuk az áremeléseknél, ugye 3 áremelés történt nálad, volt félelem egy áremelés alatt? Hát az elsőnél volt, a második, harmadiknál már nem. Úgyhogy igen, az elsőnél az, mint ahogy a beszélgetés elején is említettük, hogy nem lesz vendég, lemorzsolódnak, nem vagyok elég jó a környezetedben lévő masszörökhöz, stb. És ez egy ördögi kör, tudod, mert hogy ugye tehát mondtad azt a beszélgetés elején még, hogy ugye volt egy olyan gondolat a fejedben, ugye a masszás, ugye az a gazdagoknak a idézőjelben a hobbija, Igen. de ugye pont ez az ördögi, egy csapda ebben, hogyha és tehát az ára, ugye meg lehet határozni a célközönséget, azt, hogy Igen. mondjuk milyen vendégek fognak majd így elmenni adott szakemberhez. Ugye erre fogunk majd beszélni a marketing résznél, hogy a vendégminőség mennyire fontos, és pont ez a rossz ebbe, hogy valaki túl alacsonyra árazza be a szolgáltatásait, akkor azok a vendégek nem fognak elmenni hozzá, aki mondjuk, ugye már mindenkinek van egy fejében egy olyan ár, amit ő szeretne költeni az adott megvásárolandó termékért vagy szolgáltatásért, és hogyha ezt kevesebbért látja, akkor valamilyen szinten úgy fog érezni, hogy nem fogja megkapni azt a minőséget, amit ő ugye meg akar venni. Vagy akár az ajándékutalványok esetében is. Tehát, hogyha valakinek azon a fejében, hogy ő 15 000 forintos értékben szeretne ajándékot venni, akár egy masszás ajándékutalványt, nem biztos, hogy meg fogja venni azt a masszörnek az ajándékutalványt, ami mondjuk csak 8000 forint. Tehát ugye ez is nagyon fontos, ugye a megfelelő árképzéseket, ugye igen, amikor az elején nincs elég vendég, nincs elég magabiztosság, meg ugye ez valamilyen szinten, igen, tehát össze kell állni annak, hogy akkor ki tudja valaki mondani, hogy én már pedig akkor elkérem azt az árat a szolgáltatásomra, és ez hosszú távon a minőségnek a romlását is meg tudja előzni ezzel. Igen, meg fejbe össze kell rakni, hogy milyen szolgáltatást akarsz nyújtani, mert azért egy alkalmazottként nyilván a főnököd megmondja, hogy erre a masszásra jelentkeztek, legjobb tudásod szerint, a használt, ismert fogásokkal hajtsd végre. Így kicsit katonásan kifejezve, de amikor ő vállalkozó vagy, akkor neked kell gondoskodni így mindenről. Mondták azt neked, hogy Géza, ne
ne hagyd ott a biztos Hát állásodat. persze, rengetegen. Igen, Mert valamilyen szinten ez érthető is. Tehát, hogyha nincs egy ilyen tapasztalat, és a legtöbb masszörnek ugye nincs így a családjában sem olyan minta, ugye, ami akár a sikeres vállalkozó igen, ö, ö, bizonyítékát képviseli, és ilyen szempontból könnyű így erre hallgatni, meg ugye ezek a hangok is, meg ugye akár a vélemények a barátoktól, családtagoktól, úgy csak így tehát, hogy meg akarják óvni az adott vállalkozót. Csak hogy igen, ezek olyan lépések, amit ugye érdemes így külön meglépni. Jó, beszéljünk akkor a főkezeléseidről egy picit, és rendben. utána majd beszéljünk arról is, hogy ezeket így miért alakítottuk ki. Ugye neked 3 főkezelésed van, szerintem a komplex masszázsterápia az a ugye az mondhatni ugye a prémium szolgáltatásod, Igen. ugye akkor van a doktorát és a regeneráló teljes testmasszázs. Mm, ezek közül mondasz így pár szót, hogy ezekről, ami mondjuk így kiemelnél, ezek hány percesek? Akkor kezdeném a komplex masszázs terápiával, az 75 perces. Itt ugye ezt általában sportolóknak és komoly fájdalmakkal, problémákkal érkező vendégeknek szoktam javasolni. Itt az állapotfelmérés is sokkal precízebb és mélyebb, hogy pont azért, hogy megtaláljuk a problémának az eredetét. Hát ez a szolgáltatás úgy néz ki, hogy a masszázs az mindig az elsődleges, utána szoktam kiegészíteni itt az említett eszközökkel, mint a kineziótépragasztás, fasciakés használat, köpölyözés, illetve a flossing terápia, és ahogy a nevében is benne van egy ilyen komplex csomag, ami a fájdalom enyhítésére, megszűnésére hoztam létre. Hát, doktor. Leginkább ülőmunkát végző személyek szokták igénybe venni, illetve akik derékfájdalommal, gerinc problémával érkeznek hozzám. Azért ez egy 60 perces intenzív hátkezelés, itt elég mélyen fel lehet térképezni eredés-tapadásbeli problémákat. Nagyon szeretik egyébként, így az elnevezés miatt is, úgy gondolom, meg nagyon sokan veszik igénybe. És akkor szerintem ugye a regeneráló teljes testmasszázs, én azt látom, hogy a legnépszerűbb az a teljes testmasszázs, ugye ez a legáltalánosabb masszázs, ez 60 perces. 60 ugye? Perces, az egész testre pozitív hatással van, a talptól egészen a feje búvjáig masszírozom az adott személyt, nagyon szeretik, mivel itt tényleg az egész teljes test van masszírozva, ez is problémától, kommunikációtól függ, hogy mennyi idő legyen a lábakra, mennyi a talpra, mennyi a hátra. Ez talán a 3 kezelés közül az, ahol egy kicsit jobban tudnak így relaxálni az adott vendégek. Kicsit így jobban hasonlít ugye egy relax Igen. masszázshoz. Jó. Szerintem egy masszázszalont meghatároz az is, hogy adott szalonnak vagy vállalkozónak mennyi véleménye van. Ugye neked azért így, mondhatni így elég sok van. Tehát jól számoltam, tegnap néztem, olyan 91 volt. Ez hogy sikerült összegyűjteni? Sok vendégnek, ügyfélnek tudtam segíteni, így a 1,5 év alatt. Többen kérdezték, hogy hogyan tudnák meghálálni, úgymond ezt a segítségnyújtást, vagy segíteni így a munkámat, meg a népszerűsítésemet, és többeknek így megkértem, javasoltam, hogy írhatnának rólam egy véleményt, így az együtt töltött, végzett munkával kapcsolatba, és így az évek folyamán szépen gyarapodott ez a vendégvéleményszám. Ugye ez a Facebookon és ugye Google oldaladon keresztül volt, arra majd kitérünk majd a marketing részben, hogy ezeket hogy jelenítjük meg ugye egyszerre ugye a weboldaladon. De hát ugye én nagyon sokszor tapasztalom meg, ugye hallom is, hogy nehéz ugye véleményeket gyűjteni. Valamilyen szinten ezért is jó, hogyha annyira úgy távoznak a vendégeid, vagy ugye hálásak, meg ugye minden jobb értéket tudsz nekik adni, akkor sokkal könnyebb rávenni őket ugye a véleményekre. Nagyon fontos része, tehát ugye ez a vendégszerző marketing rendszernek egy fontos eleme ugye a vélemények, meg hát így hosszú távon is, ez egy biztos pont. Tehát ugye beszéltünk arról, hogy hogyan tudja magát egy vállalkozó megkülönböztetni mondjuk egy konkurens vállalkozótól.
hát ezek a vélemények is egy olyan része, Igen. ami ez rögtön látható, és hogy ez egy bizonyítéka ugye a kezelésnek. Tehát ugye nagyon sok vendég látja valamilyen szinten magát, tehát hogy a hozzá hasonló személyeket, akik már igénybe vették ugye a szolgáltatást. És sokan így a vendégvélemények között ismerőst is felfedeznek, ezért is szoktak hozzám jönni, hogy látja, hogy az ismerős leírta a véleményét, elégedett volt, 5 csillagot adott, akkor kipróbálja, vagy esetleg felhívja őt személyesen, megkérdezi, mi a véleménye rólam, úgyhogy így is jöttek már vendégek hozzám. Hát igen, meg ugye Kecskeméten van a szalonod, és ugye ez a marketingben is ugye ez helyi marketing, tehát hogy itt sokkal nagyobb az esélye annak, hogy így is, tehát megtalálnak így akár, tehát valakinek az ismerőse. Igen. És azt mondjuk ki, tehát, hogy folyamatosan jönnek be az új marketing csatornák, meg gondolom az indulásnál, ugye ezt majd beszéljünk erről, hogy neked mennyire volt zavaró, hogy most hol induljál el, Facebookon, Instagramon, legyen weboldalad, YouTube-on, most már ugye TikTok is így bejött, de az ajánlás az még mindig a legerősebb marketing eszköz. Igen. Mert ugye ez valamilyen szinten azon a legközelebb, amikor ugye valaki mondjuk az ismerősének ajánlja barátjának, családtagjának, és legyen az bármilyen terület, az esetek nagy részében jelentősen szerepet fog ez az ajánlás járulni a végső vásárláshoz. Ja, és főként egy masszár szolgáltatásnál is így külön. Ugye nálad még a vendég selfie-k is, amit így elneveztük, hogy nagyon sokat így használsz, és hát az meg a véleményeknek egy másik szempontjából erősíti ugye ezt a marketing eszközt. Azt akartam még mondani, hogy ugye, hogyha valakinek kiépül a márkája, akár mondjuk mind neked Kecskeméten, akkor ugye az ajánlások is beindulnak. Ugye akkor még úgy is beindulnak, hogy nem is kell látniuk akár a Facebook vagy weboldaladon ugye ezeket a véleményeket. Sokszor ezek az ajánlások is megsokszorozódnak, mivel ugye a szájról szájra is sokkal jobban fogsz terjedni, mivel egyre több emberhez érsz el rendszeresen. Igen. Tehát van vagy szerintem egy 20-25 vendég selfie-d? Igen, a körül járhatunk szerintem. Ez is ritka. Tehát, hogy ez is egy olyan eszköz, tehát ezek nagyon fontos kiemelni, hogy egy induló masször vállalkozónak nem kell 90 vélemény. Nem kell 20 vendégszelfie, elég mondjuk 5 vélemény is, és elég mondjuk pár olyan kép, ugye, majd kitérünk, hogy mi is így hogy indultunk, de hogy hosszú távon fokozatosan ezzel be lehet biztosítani ugye így a vállalkozást. De akkor szerintem térjünk rá a harmadik témára, ugye akkor a közös munkánkra, ugye a marketing és vendégszerző rendszer építés, ugye mi hát szerintem lassan majdnem 2 éve, pár hónap ilyen 2 éve kezdtünk el ugye együtt dolgozni. Az első kérdésem, hogy így hogyan találtál rám, és mondjuk így mikor fogalmazódott meg benned az, hogy te vállalkozásod felépítésére szeretnél mondjuk így segítséget kérni? Az indulás előtt így már jelölgettem be ilyen marketinggel kapcsolatos oldalakat a Facebookon, aztán megtaláltam azt a videódat ilyen közel 1 órába, hogy kielemezted, hogy valamelyik városba milyen kulcsszavakat használnak, mennyire keresett a masszázs, ilyen teljesen profizmusként, hogy milyen a parkolási hely. Egy ilyen nagyon összetett csomagot láttam, azonnal megmutattam a feleségemnek is, aztán így összenéztünk, tudtuk, hogy írni kell az e-mailt, hogy hogyan lehet veled együtt dolgozni, mert nagyon tetszett, hogy ilyen profi szinten is lehet ezt a marketinget építeni. Nekem semmilyen rálátásom, tapasztalatom nem volt a témába, ilyen magán Facebook, Instagram oldalt is alig kezelgetem, úgyhogy tudtam, hogy ha ilyen szintet akarok képviselni, ahhoz elég kemény segítségre kell szert tennem majd. Igen, emlékszem arra a videóra, hogy ez a csoportban volt megosztva, hogy egy ilyen belső tartalomként. Igen, mert valamilyen szinten így, és azért is szerintem így nagy lépés, aki mondjuk belevág egy ilyen közös munkába, akár velem, vagy más hasonló marketingessel, mert ugye itt nem csak egy dolgot kellett ugye megvalósítani, ugye itt egy vendégszerző rendszert építettünk. Igen. És én valahogy azt látom a piacon, sokaknak ugye az a problémája, hogy kevés vendégük van, tehát nincs elég, nincs biztonságban ugye a vállalkozásuk,
már akár elindultak, vagy már jó pár éve a piacon vannak, de a vendégszerző rendszerük hiányos. És hogyha mondjuk van 10-15 dolog, amit ugye érdemes megvalósítani és összehangoltan működtetni, az a legtöbbeknek hiányzik. Tehát nagyon sokan például ugye van egy Facebook oldaluk, ami mondjuk nincs eléggé optimalizálva, próbálnak posztolni, ugye saját maguknak írják meg ugye a posztokat akár a szakemberek, vagy pedig minimális hirdetéseket futtatni, akár mondjuk kiemeléssel. Tehát sokszor azt látom, hogy egy adott szakember szeretné ezt maga csinálni valahogy. Tehát maga így megpróbálni, és így azt eredményezi, hogy jönnek is a vendégek, néha nem, és nagyon sok olyan véleményt is hallottam, hogy például a Facebook hirdetés már nem jó, már nem működik, vagy nem a posztokra nem úgy reagálnak az emberek, ugye például a Facebookon is az organikus elérés, az közelít a nullával. Tehát, hogy ezt is el lehet érni, hogy egy adott vállalkozásnak jobban beinduljon, de ugye ennek különböző, mondhatni, egy alapozást el kell végezni. Ugye nagyon, nagyon röviden, majd a következő kérdés, hogy milyen voltak a közös munka előtt, de nagyon röviden ugye mit akar a vendégszerző rendszer. Ugye az első nagy része az online jelenlét, amiben ugye fel kell építeni egy master szakembernek azt, hogy ő mit csinál, hogyan csinálja, és kinek fog ugye segíteni. És nagyon fontos, hogy ugye a személyes márka látszódjon ugye ebben a vendégszerző rendszerben. A legfontosabb része, és amit még így nagyon sokan látok a piacon, hogy weboldal nélkül kezdik el a hirdetéseket. Ugye ahhoz, hogy egy leendő vendég időpontot foglal a masszörnél, ahhoz van mondhatni egy vásárlói útvonal. És mindenki, tehát mások vagyunk, mindenki más. És lehet, hogy valaki rögtön meglát egy szakembert, és mert volt már tapasztalata, tehát tudja, hogy mi ez a masszázs, tudja, mi ez a menete, tudja, hogy le kell vetkőzni egy szakembernél, tudja, hogy ez nem egy kellemetlen dolog, még hogyha elsőként intimnek is így hangzik, de tudja azt, hogy megbízhat ebben a szolgáltatásban, és igazából ő a vásárlói útvonal végén helyezkedik el, vagyis ő már csak itt az a kérdés, hogy mondjuk lát, hogy éppen Kecskemétre költözött, és hogy melyik szakembert válassza. Nagyon sokan, sokak ugye nem itt tartanak, és tudják azt, hogy egy masszás szolgáltatást kell igénybe venni, de félnek attól, hogy mondjuk mi várja őket ott, mondjuk megbízható a szakember. Az a szolgáltatás valóban jó lesz, el tudja mulasztani mondjuk így az ő fájdalmukat. És valamilyen szinten a megfelelő online jelenlét az nem értékesít. Tehát, hogy nem azt, hogy tukmálja az emberekre, hogy akkor most foglal időpontot, mert minél gyorsabban, hanem ezeket a különböző bizonytalanságokat ugye szünteti meg. És neked is ugye, amikor építettük a weboldaladat, akkor volt mondjuk egy olyan 7-8 téma, amiket így ki kellett így fejteni, és igazából erre alapoztuk meg ugye ezt az egészet, hogy elérni azt, hogy bízzanak benned, bemutatni, hogy te megfelelő szakember vagy, és itt is a különböző pontjai vannak. És ugye például a Facebook oldal, az mondhatni csak egy demója ennek az egész bemutatásnak, mert Facebookon sajnos nem lehet úgy egy megfelelő pszichológiai elv alapján bemutatni ezeket a különböző szakaszokat úgy, hogy valójában foglaljon valaki. Lehet, hogy fognak foglalni. Lehet, hogy lesz mondjuk egy-két-három vendég, csak ennek a vendégszerző rendszernek még az is az előnye, hogy biztosan be lehet indítani, és biztosan hosszú távon el lehet érni azt, hogy még ne 2 vendég legyen, hanem mondjuk akár 6-8-10 is. És ugye ezt így lehet majd így kontrollálni. De akkor erre majd így térjünk ki pontosan. Még egy gondolat, ugye a vendégszerző rendszernek ugye az online jelenléten kívül van még ugye a hirdetés, tehát kompletten, hogyha kész az online jelenlét, tehát bemutattuk a szakembert képekkel, leírásokkal, gondolatokkal, előnyökkel, akkor utána el kell kezdeni hirdetni, ami ugye nem azt jelenti, hogy Facebookon ugye kiemelünk 1-2 posztot, később, hosszú távon, tehát például amikor valakinek már a márkája kiépült, mint például akár neked is, elég lesz az. Mert utána már konkrétan téged is már akár megismertek így adott területen, de ezeket így első körben ugye, ezt érdemes ugye tesztelni, hogy mi működik, és egy valamilyen szinten egy hosszú távú stratégiát Facebookon és Google, hogy ez a kettő, ami így fontos. És a harmadik pedig a márkaépítés azt, hogy mert hogyha valaki mondjuk meglátja valaki egy leendő vendég a masszörnek a hirdetését, és nem mondjuk felmegy a weboldalára, utána lehet, hogy elfelejti, halogatja ugye az időpontfoglalást, és folyamatosan el kell érni őket megfelelő minőségi posztokkal, tartalommal, és amit mondtam is, hogy nem lehet tudni azt, hogy egy adott vendég mikor fog foglalni,
az a jó vendégszerző rendszer, ami a vásárlói útvonal minden egyes pontján el tudja érni, hogy a következő szintre jusson az adott érdeklődő az időpontfoglalásig. Úgyhogy nagyjából ez, ami talán így fontos lehet. Biztos voltak félelmeid így a közös munka előtt. Mik voltak ezek? Volt már tapasztalatod egyébként más Nem volt így marketingessel, teljesen ismeretlen terep volt ez így számomra. Leginkább az volt így a félelmem, hogy nem tudtam, hogy mire számíthatok így az együttműködés során. De nagyon jó kezedbe vetted az irányítást, mindenről tájékoztattál. Igazából az elején ezek a regisztrációs Google Ads fiók kialakítása és társa is ilyen nehézséget okoztak számomra, de ezúton is köszönöm, hogy abba is így segítettél. Igen, azt emlékszem, hogy ugye oda is regisztrálni neked, hogy neked volt egy Facebook oldalad, igen. Volt egyébként már egy olyan közösséged, ugye az nagyon jó, hogyha mondjuk egy szakembert alapból az ismerősei követnek és megosztják az oldalt, mert akkor sokkal több emberhez fog így eljutni. Tehát már a hirdetések is jobban tudnak teljesíteni. Ez abszolút nem feltétel, de ez mindenképpen meg tudja, tehát hogy akár 1-2 hónappal előrébb tudja hozni azt, hogy mondjuk akár teltháza legyen valakinek. Mennyire volt, ugye itt vendégszerző rendszert építettünk, tehát hogy egy több dolgot készítettünk el, mennyire volt így nehéz így ez elején átlátni a dolgot, hogy mondjuk mit fogunk csinálni? Igen, voltak különböző teendők, ugye domérregisztráció, hát magát azt, hogy ugye itt végig mentünk, nagy rész mindenem. Igen. Hogy nevezzünk el, milyen képeket használjunk, mik legyenek a szolgáltatásaid, mik legyenek a szolgáltatásaidnak a neve, ugye, és volt az elején, ez tavaly februárban. Februárban, igen. 2022 februárban. Mennyire volt nehéz átlátni, ugye kaptál egy brief dokumentumot, egy Word dokumentumot, amiben ugye különböző kérdésekre kellett válaszolni. Gyorsan ki tudtad tölteni? Hát nem, meg többször így javítottam saját magamat is. Igyekeztem minél részletesebben kitölteni, illetve hogy beleírni így a személyes adottságaimat, tulajdonságaimat is. Inkább így ez okozott nehézséget, kicsit így túl gondoltam vissza emlékezve. De jó. Szerintem javított. De azt küldtem, nem mindig, tehát küldtem igen. Utóbriefeket. Gyors összeálltak így a szolgáltatások a fejembe, hogy milyen irányelvet akarok követni. Amilyen nehézséget okozott, hogy így a fotóssal megvoltak a képek, megvoltak így a leírás, és akkor nagyon vártam, hogy ez egy ilyen weblap formátumban hogy fog összeállni. Úgyhogy nagyon így megosztotta az embernek a figyelmét, de nagyon örültem, amikor így összeállt, és így a saját weboldalamat pörgethettem, az így jó érzés volt. Igen, mert ugye nagyon fontos, hogy kell weboldal. Jövőre is fog kellene weboldal, mert weboldal nélkül is, aki mondjuk így elkezdi a márkáját építeni, lehet, hogy fog vendéget szerezni, és biztos, hogy tehát van erre tapasztalat, csak itt akár 2-szer annyit, és mondjuk 5-ször olyan gyorsan lehet ugye ezt a vendégkört kialakítani. Sikerült megvalósítani azokat a dolgokat, amiket így terveztünk, ugye most így konkrétan 2 hónapig építettük ugye az online jelenlétedet, amiből tartozik a weboldal, a Facebook oldal optimalizálás, ugye a logód az már volt, abban egy picit kellett, azt hiszem. Igen, egy kicsit korrigáltunk. Belejavítani, de az arculatod az már ugye alapból az készülete az megvolt. Ugye létre kellett hozni a Google térképet, igen, a Google Ads regisztráció, emlékszem, az valami nem működött, de aztán utána tök gyorsan ugye így meg lett. Ugye ezeket csak egyszer kell megcsinálni. Azt is látom, hogy sokak ugye egyedül szeretnének ezekbe belevágni, és sokan ugye ezt így úgy gondolják, hogy ugye ez egy külön szakma. És a másik dolog, hogy te is, amikor szerintem néztél marketingeseket, ugye nem tudom, hogy gondolkodtál, hogy mondjuk külön webold, mert ugye a marketingben is millió terület van. Tehát aki csak weboldalakkal foglalkozik, aki mondjuk a közösségi médiát kezeli, vagy a hirdetéseket, sokszor azt is jó, hogyha ezt mondjuk egy ember kezeli, mert hogyha ez megoszlik, és tehát lassúbbá is teheti ugye a munkát, meg félre is mehet ugye így külön így a kommunikáció, meg jó, hogyha szerintem ezt így valaki ugye ezt így folyamatosan átlátja. 2 hónap alatt építettük fel az online jelenet, és 1 hónapig hirdettünk. Ugye így kezdtük ugye az első
részét a munkának sikerült megvalósítani? Ugye, Sikerült teljes mértékben. beszéljünk akkor konkrét számoknál, ennek így örülök így utólag, és igen, most tök érdekes, ugye ez már, igen, tehát hogy 1 év, 8 hónapja volt, nagyjából Igen, 9 telik az idő. 9 hónap, gyorsan eltelt, igen. Hogy néztek ki így a vendégszámok? Tehát ugye, hogy akkor kibérelted a szalont, elintézted ugye a vállalkozásodnak az adózási részét, könyvelőt, minden, amit ugye kellett, meg volt az online jelenléted, megbeszéltük ugye a marketing budget, amivel ugye hirdetni kellett. Szerintem nem is kezdtük el nagy összegen, napi 1000 forinttal 1000 hirdettünk, forinttal, ugye, igen, sose léptük túl. amit ugye konkrétan igen a Google-nak és a Facebooknak kellett ugye fizetni. Hogy néztek ki a számok? Hát az első hetekben ilyen 20-25 vendég volt, aztán pedig ilyen heti 30 vendégre kerekedett így a megkeresési szám. Aztán 3 hónap után meg teltház lett, és így a mai napig ez jellemző így a naptári beosztásomra. Úgyhogy elég gyorsan kialakult. Igen, arra emlékszem, hogy én is ugye mindig láttam, hogy jönnek ugye a foglalásokról az e-mailek, és ez mindig egyébként van egy ilyen varázsa, ugye így a legelső hét. Tehát az első vendég első hét, ugye az első teltház. Ugye amikor elkezdtünk így dolgozni, akkor kijelöltünk bizonyos célokat, ugye, amiket így érdemes lehetett elérni, és ez pont ez volt, hogy első vendég teltház, akkor ez 3 hónap alatt ugye lehetett ugye elérni. Ami nagyon érdekes, hogy sok szakembernél van a fejében egy olyan dolog, akár egy olyan vendégszám, egy olyan összeg, amit szeretne megkeresni, amit mondjuk így kitűzött. Ugye a te marketing stratégiában nagyon jelentős szerepe volt az áremelésnek. És ezt most nem is emlékszem már, hogy így akkor de ezt beszéltük szerintem ezt is még az első konzultációknál. Ugye azt még nem mondtam, hogy amikor ezt a vendégszerzőrendszert építettük, tartottunk ugye egy online konzultációt, és akkor itt igazából átbeszéltünk mindent, meg ugye küldtem is ugye külön így erről így anyagokat. Megvolt a teltházad, és akkor szerintem utána kezdted el azt érezni, hogy oké, ezt akkor így elérted, láttuk azt, hogy folyamatosan fognak jönni a vendégek, ugye elkezdtünk utána havonta egy havi csomagban együtt dolgozni. Mikor érezted azt, hogy áremelést szeretnél? Szerintem én mennyire pusoltam. Most nem is emlékszem. Hát sokszor javasoltad. Igen, az elsőt azt, ahogy említettem, nehéz volt meglépnem. Igen, szeptemberben emeltük az árat, ugye a februári kezdést követően. Februárban kezdtünk, akkor még építettük, szerintem elsőként február, március, áprilisban kezdtünk el hirdetni elsőnek. És igen, valószínű korábban is meg lehetett volna. Igen, az áremelés, de ez teljesen ez normális dolog, hogy ugye volt ugye ez a félelem. Szeptemberben emeltünk árat. Igen. Milyen mértékű volt ez? Hát olyan 20%-os, mind a 3 emelés kapcsán 20%-ot emeltünk. Azt hiszem fél évig hirdettünk folyamatosan, intenzíven, és utána már volt egy olyan rész, hogy vissza kellett venni ugye a hirdetéseket, tehát nem kezdtünk egy nagy büdzsével. Igen. Ez sok dolognak köszönhető, ugye, amit beszéltünk neked már az elejétől kezdve, ugye ennek a projektnek ugye a 0. lépés, hogy egy szakember legyen megfelelő szakember. Tehát én például csak ugye olyan munkákat is tudok, vagy itt tudunk így elvállalni, akinek ez a része megvan, mert ez meghatározza a hosszú távú együttműködést is. A másik pedig ugye az online jelenlét és a hirdetési stratégián kívül a márkaépítés hogy történik. Ugye te egy picit ezt így nem is azt mondom, hogy felgyorsítottad, hanem a folyamatos véleményekkel, a vendégszelfikkel, ugye ezt is elértük, hogy ugye nem is kellett sokat hirdetned. És ugye ez valamilyen szinten így egy biztos alapokra helyezte így rá. Akkor jól értem, akkor fél év után, vagy 3 hónap után állt be, és akkor ez folyamatos, ez a heti 30, ez a 120 vendég. Igen. Igazából is akkor ezt így folyamatosan ezt így lehet tartani. Ugye elkezdtük 2 szolgáltatással. Ugye ez ugye a doktor volt, ez az egyik. A másik fő változás a szolgáltatásodban ugye egy masször szakembernek, ugye amit beszéltünk is, azt, hogy mennyit dolgozik egy adott órában. Mert ugye, tehát te ugye órához vagy kötve, neked abból kell kihozni
a maximumot, amikor bent vagy a szalomba. Ezért is fontos ugye a már említett szakértelem, de ugye ezt párhuzamban kell tenni azzal, hogy mondjuk milyen szolgáltatásokat végzel, és mondjuk ugye nekünk, tehát voltak belépő szolgáltatások, ugye ezek a 30 perces Igen. kezelések, szóval lehet, hogy csak egy volt ez a hátdoktor. Emlékszel, hogy mikor, tehát ezt kezdtük el elsőként hirdetni, és akkor utána beszéltük, hogy akkor te már csak 1 órás kezeléseket végzel. Ez egyrészt szerintem a te szakmai munkádnak is ugye ez jót tett, mert 1 órában azért már rögtön többet tud segíteni. Persze. A másik meg ez is egy biztosabb alapot adott arra, hogyha eljön hozzád egy vendég, akkor ugye az 1 órás, tehát nőtt ugye az órabéret. Így külön. Igen. Igen? Idén márciusban vettük ki vagy vettük ki ezt a fél órás hátmasszást, és cseréltük át ugye a hátdoktor 1 órásra. Akkor kellett szerintem igen egy év. Igen. Egy év ennek, de ez is olyan, hogy sokszor ezt is már így korábban is meg lehet lépni, de ezt is nagyon fontos szerintem, hogy ez a vendégszerző rendszer is olyan ütemben működjön, ahogy a szakember szeretne így fejlődni. Tehát, hogy itt is ezt is lehet lassítani, nem kell feltétlenül ugye mindent így külön így elkezdeni. Ugye vannak belépő szolgáltatások, vannak ugye meg főkezelések. Neked a következő nagyobb fejlesztés volt ugye a komplex masszázsterápia. Ugye, ami egy árban is egy nagyobb értékű szolgáltatás, ugye ezt mondtad, hogy 75 perc. Igen. Ez mennyibe is kerül ez a komplex? 14 000 forint. És ez pont az, hogy ugye ezt nem is nagyon hirdettük, vagy ugye nem kellett hirdetni, ugye azt is az volt a stratégia, hogyha már téged ugye megismernek, ugye megismertek Kecskeméten, akkor valamilyen szinten már így is lehetett így szűrni. Itt mikor kezdtek el gyűlni erre így a vendégek így erre? Ugye ezt külön létrehoztuk, külön értékesítő oldalként, és utána kezdtük el ezt is belevenni a csomagba, és ugye ezt is így hirdettük. Ez nem egy fél év után, nem? Fél egy év között? Hát igen, inkább ez az 1 évhez húzott a dolog. Viszonylag gyorsan, egy-két hónap után rendszeresen jelentkeztek erre a szolgáltatásra is. Igen, mert ugye ez is különböző, hogy a hátmasszás, teljes testmasszás, és ugye ez a komplexebb kezelés. Itt annyi különbség, hogy erre annyira nem keresnek rá az emberek, és sokszor úgy fogják igénybe venni, hogy már elmentek hozzád, és akár mondjuk egy következő visszatérő kezelésnél, nem? Tehát, hogy olyankor ezt igen, meg sokan nem ismerik ezeket a kiegészítő eszközöket, terápiákat, és szerintem ezért is kellett egy kis idő, hogy átlássák, hogy ez a szolgáltatás, ez a csomag mit is akar így magába foglalni. Igen, sokszor ez is nehéz így a marketingben, hogy amíg egy szakember teljesen ismeri a saját szolgáltatását, és ugye átlátja, hogy pontosan mi és mit akar. A jó marketing az, ami megfelelően el van magyarázva, tehát elmagyarázza úgy azokat a nem ismert kezeléseket is, vagy akár a kezeléseknek a kiegészítőjét is, hogy az egyértelműen érthető legyen. Visszautalok erre, ezért kell a weboldal, mert ott ugye van hely és tér arra, hogy megfelelően ugye ezek így be legyenek mutatva, és ugye végigmenjen valaki ezen a vásárlói útvonalon. Hogyan oszlanak most neked meg így a vendégeid? Tehát így hány százalékban, akik így mennek hozzád? Ugye van a hátdoktor, a teljes test, ugye amit beszéltük, ugye az általánosabb, és ugye ez a komplex masszázsterápia. Olyan 30% foglalás van a komplex masszásra, 20% a hátdoktor kezelésre, és a többi 50% pedig a teljesen álló testmasszásra. Az a legnépszerűbb jelenleg is, meg mióta vállalkozok, azóta is az a legnépszerűbb kezelésem. Visszagondolva, mielőtt így elkezdődött volna, vagy így képült volna így a vendégköröd, mennyire tudtad ezt így elképzelni? Tehát, hogy mondjuk, hogy akár azzal a tudással, mert ugye a tudás már az elején meg volt hozzá, tehát már ugye ott is ez mindenképpen, mert a fő probléma az, hogy nagyon sok masször, szakember, amekkora a tudással rendelkezik, és amekkora értékot adni a vendégeinek, nincs arányban azzal, hogy el is tudja kérni azt az árat mondjuk így a szolgáltatásaért. És ez sajnos hatalmas nagy aránytalanság. De sokszor van az, hogy egy masszőr akár
kétszer annyit kér el, és nincs arányban, vagy fordítottan arányban az, hogy akkor ő kétszer is többet tud nyújtani ugye a vendégeinek. De sokszor ez azon múlik, hogy mennyire tudja, mennyire ismeri magát ugye ilyen szempontból az adott szakember, és mennyire tudja elkérni azt az árat, ami valójában ugye megilleti azt a szolgáltatást, de ugye sokszor kell igen ez a vendégszerző rendszer, hogy egy biztos alapot nyújtson erre, és ugye te is említetted, hogy hát féltél ugye így az első áremelés előtt, ami egyébként teljesen normális. Ez fontos ugye így valamilyen szinten így ez a biztos alap. Lassan akkor végére értünk a beszélgetésnek, és akkor szerintem zárásként én annyit kérdeznék, hogy mit üzennél azoknak a szakembereknek, akik vagy vállalkozók szeretnének lenni, szeretnének a saját lábukra állni, jelenleg akár másodállásban végzik a vállalkozásukat, nincs elég vendégük, vagy nem azon az áron dolgoznak, amit mondjuk így szeretnének. Hát az első és legfontosabb szerintem, hogy higgyenek magukban és abban a tevékenységben, amit folytatnak. Rengeteg gyakorlás, tanulás, hiszen a befektetett munka az mindig megtérül, és úgy gondolom, hogy ezeket az anyagi elvárásokat, célkitűzéseket kell, fontos, de tegyék úgy kicsit a háttérbe, hogyha úgy már beindul minden, lesznek vendégek, van szalon, összeáll a tudás, akkor ez egy ilyen kiegészítő bónuszként tekintsenek rá, hogy nyilván amit szeretnek, hitvallásukként tekintenek rá, jó, hogy meg is tudnak belőle élni. Fontos, hogy fizikálisan is képezzék magukat, hiszen ez egy nagyon erőteljes munka, azért igénybe veszi a terapeutának a kezét és a teljes testét fizikálisan és mentálisan is, és tényleg tegyék bele a befektetett munkát. És a másik dolog, ami talán így fontos is lehet, hogyha valaki gondolkodik marketing tevékenységben, és tehát vagy mindenképpen vendégszerző rendszerben gondolkodjon, és valamilyen szinten ezt is úgy kell hozzá, hogy ez is egy befektetés a marketingbe. Tehát ugyanúgy a szalonbérlés, ugyanúgy a tanfolyam, amit elvégez, az oktatási része, ezt vagy pénzzel lehet elérni, tehát valaki olyan szakembert bíz meg, aki mondjuk felépíti a marketing rendszerét, vagy pedig az idővel. Tehát, hogyha valaki úgy dönt, hogy saját magának szeretné ezt így felépíteni, akkor viszont ezt is bele kell tenni a pénzt abba, hogy mondjuk megtanuljon Facebookon hirdetni. Igen. Megtanuljon egy olyan weboldalt készíteni, ami nem egy egyszerű bemutatkozó weboldal, ami valójában el is éri a célját, és el is éri a konverziót. Mert ugye, amit így beszéltünk, és sokszor látom, hogy nagyon sokan belekezdenek a marketingbe. Facebook oldalt létrehoznak, posztolnak, de ugye ezek félmegoldások, és a félmegoldások sokszor egyébként féleredményeket is hoznak. Érdemes lehet ezt is akár megtanulni, és ilyen szinten is képezni magukat. Igen, nekem az a véleményem és tanácsom is egyben, hogyha így adhatok a hallgatók részére, hogy inkább fogadjanak meg egy ehhez értő szakembert, aki a marketinget irányítja, kezeli, hiszen a kezdővállalkozóknak rengeteg mindenre kell figyelni. Beszerzés, szalon, takarítás, karbantartás, önkarbantartás, lehetne itt sorolni. Ne vigye a fókuszt ez is, hogy ő ugye a Facebookon próbál tanulgatni, meg hirdetgetni, inkább akkor egy profi szakemberrel hajtsák végre ezt a feladatot, és építsenek egy vendégszerzőrendszert. És a másik, ami nagyon-nagyon fontos, és akár lehet, hogy akár aki majd a jövőben ugye a Növekedj Online-nal dolgozik, vagy más hasonló szakemberrel, hogyha marketing szakemberhez fordul valaki, kérjen referenciát. Tehát kérjen egy olyan eredményt, hogy ezen a piacon már bevált módszereket alkalmazott. Mert ugye az én munkámban is, meg a Növekedj Online-on belül is, a 4 éves tapasztalat ugye az már azt eredményezte, hogy nem kell már újdonságokat, nem kell kísérletezni, hanem a különböző területeken a vendégszerző rendszeren belül mind-mind ugye megvan a keret, megvan az a módszertan, amit lehet alkalmazni, és az igazán ütős eredményt, ami szerintem a te marketingedben is meghozta az, hogyha az a személyes márka jól ki van építve, és ebbe a marketing keretbe minél inkább be van illesztve, és ez így egy egységként működik, és amit te is említettél, a szakmai tudás, a szakmai alázat, a hozzáállás, ez meg tudja hozni így az eredményt, úgyhogy mindenképpen
Szerintem talán ezek így összességében fontos, és hogyha most úgy érzed, és masszörként hallgatod, vagy nézed ezt a videót, hogy nem, ne add fel, hanem folyamatosan lesznek kudarcok. Nagyon a legtöbben ezzel szenvednek, hogy kevés vendégük van, de van megoldás rá, és ez a mostani időszak a legjobb idő arra, hogy egy masször beindítsa a vállalkozását. Köszönöm szépen, hogy eljöttél erre a beszélgetésre, és nézzétek meg a Növek egy online oldalát, nézzétek a YouTube csatornát, és jövünk még ilyen tartalmakkal. Sziasztok! Sziasztok!